Folytatjuk a heti Kanizsa kafét, ez a második adás, mert szerdánál járunk. Cseresznyés Dániel, illetőleg H. Horváth Gyula továbbra is a vendég, katasztrófavédelem, illetőleg kormányhivatal, de hát tegnap már megismerkedtünk velük, és ott hagytuk abba tegnap, hogy vár otthon nem egy, még le voltam maradva az információban, hanem két kutya. Így igaz. Miért kettő, és milyen kutyák? Nem, mintha nem tudnám, legalábbis az egyikről, hogy milyen, de azért meséld el. Két kis, mondjuk lakásban való kutyusról van szó, két Bichon Havanese, egyébként mind a kettő kislány kutyus. A kérdés, hogy miért kettő? Uh-huh. Ugye az első azért, mert, hogy mondjam, nálunk az idősebb kutyus, hogy most 4 éves, úgymond terápiás kutyaként került hozzánk, tehát így nagyon jót tett a mi családunkban ez a kis kutyus. Viszont azt tapasztaltuk, hogy napközben nem vagyunk otthon, szegény, azért egyedül elég nehéz lehet neki. Unatkozott, és ennek megfelelően rágó felületeket keresett a lakásba, gondolom. Nem, érdekes nem? Módon, hál' Istennek ez a rágás, ez kimaradt nála. Viszont tényleg egyedül volt, tehát csak ezért került hozzá még egy kis, úgymond testvér, de igazából nem egy alomból származnak, úgyhogy egy éves egyébként a másik, az egyik fehér, másik fekete, úgyhogy nagyon helyes a két kutyus, pláne amikor hazaérek, és mind a ketten nekem rontanak, iszonyat módon tudnak örülni az embernek. Beszéljünk erről egy picit. Dani, te mondtad, hogy nálad nincs kutya most otthon, de egyébként az állatokkal úgy jó barátságban vagy? Tehát nem riadsz meg, hogyha mondjuk egy kis Bichon Havanese szaladnál a lábad körül? Nem riadok meg, de nem volt kutyám, még nem is szeretnék a jövőbe se. Tehát véleményem szerint egy nagyon nagy felelősség az, ha egy házi állatot valaki szeretne magának, és nem, tehát inkább gyereket szeretnék megmondani őszintén, mint hogy kis házi állatot. Jó, hát az a másik tartani. Út. Tehát az a másik ugyanis, út. Nem tudom, szóval. Tőlem távol áll, megmondom őszintén, a házi állatoknak az a vonzalma, ami mondjuk a nőkmi páromnál mondjuk megvan, mennyasszonyomnál megvan, de én ez egy kicsit ez itt. Akkor ez szerint otthon ezügyben te hordod a nadrágot, drágám, nem lesz kutya. Így van, de lehet, hogy hosszú távon lágyítható vagyok az ügyben, majd meglátjuk. Jó, lehet, hogy elkezd dolgozni az ügyön. Neki is elküldjük, neki meg ezt a részt küldjük el, hogy akkor legyen valami üzenet. Ahol van kutya, ugye nálunk is van kutya, meg két macska, és valóban Daninak igaza van, meg akinél van házi állat, tudja, hogy óriási felelősség. Még ha nem is mondjuk ki, meg nem is érezzük, mert aki szereti az állatot, az tök természetes, hogy hazamegyek, leviszem sétálni, szaladunk, jobb kaját eszik, mint amit mi egyébként, tehát hogy ez teljesen normális mondjuk egy kutya esetében. És volt egy fél mondatod, ami engem megragadott, és én is így gondolom, és szerintem teljesen igaz, hogy nagyon jót tesz egy családnak. Egy is, kettő is, három is, bármennyi. Egészen más a feelingje az ott, honi tartózkodásnak, vagy esetleg kirándulásnak, ha az ember elviszi, hogyha ott szaladgál, meg figyelni kell rá, mert amennyi figyelmet igényel, annak a dupláját adja vissza, egészen biztosan szeretetben. Ezt tuti. Ezt abszolút osztom. Egyébként korábban én is úgy voltam, hogy Dani, hogy nem, amikor a feleségem felvetette, hogy jó lenne egy kis kutyus. Jó, nálatok is a női vonal, erősebb. Na, Dani, ez a példa. Igen, én nagyon sokáig erre voltam, és most nem agitálni akarok, de gyakorlatilag pont az. Pont John Lennonnak volt egy ilyen mondás, hogy a világot a férfiak vezetik, a férfiakat meg a nők. Úgyhogy, így van. És ez is tök igaz. És ez is tök igaz. Igen. És amikor rávett, hogy akkor mégis rábolindultam, akkor megfordult bennem valami, és most pillanatnyilag el nem tudnám képzelni azt, hogy ne legyen egy kis kutyus ott a lakásban, vagy ne legyen a családunk. Gyakorlatilag családtagok, ők is ugyanúgy. Úgyhogy mi így vagyunk együtt. És ti hogy vagytok? A kutya apának és anyának szóli? Te érted a kérdést, aki nem érti annak, meg még nem volt kutyája. Tehát apa és anya van a kutya szempontjából is? Mert ugye nagyon sok kutyásnál a gazda az apa és anya. Nálunk... Érdekes egyébként, a helyzet úgy alakult, hogy általában a kutyák kiválasztják a falka vezért, azt mondják. A falka vezért... Hát ha hagyod neki, hogy ő válassza ki, igen, tehát alapesetben hajlamos erre a kutya. Akkor javítom, tehát gyakorlatilag, hogy ki az, akire mondjuk elsőként jobban figyel, vagy talán azt is lehet mondani, hogy tart tőle. Nálunk ez a feleségem. Mert nem azért, akitől tart, hanem aki mondjuk így aki a falka vezért. De mindez arra vezethető vissza, hogy annak idején ő ment el értük, tehát ő volt velük otthon, még szabadságot is vett ki, tehát így az első pár napra, és talán egy kicsit jobban figyelnek őre.
engem és a fiamat inkább társként kezelik, tehát úgy kezelik, mint egy másik kis kutyust, akivel lehet játszani. Velem lehet játszani, de hogyha szólok nekik, azért figyelnek rám. És mondhatni azt, hogy nagyon jól nevet kutyusok, de ez valóban így van, tehát vezényszóra jönnek. Nem akartam, hogy így legyen, tehát nem akartam, hogy ilyen nagy szigor legyen, de ez így kialakult nálunk. Ez jó. Hogy az állatos témától ne menjünk messze, aki nézett már életében bármikor rajzfilmet, vagy amerikai filmet, akkor biztosan elcsípett olyan jelenetet, amikor a szerencsétlen macska valahogy följutott a fa legtetejére, viszont lejönni már nem mert, és olyankor kiérkezik a tűzoltó. Van ilyen a napi gyakorlatban? Régebben jóval több eset volt, manapság azonban ez egyre kevesebb esetben van ez a dolog. Leginkább azért itt emeljük ki, hogy Amerikában sok esetben azért az ilyen szenzációhajászás, meg ez a moziba nagyon jól néz ki, hogy jóképű tűzoltók fölmennek egy emelőkosaras járművel, igen, és lehozzák, és egy nagyon csinos hölgynek oda átadják utána, és csodálatosan szép szerelem szövődik belőle. Általában ilyen sztorik szoktak lenni. Majd három lenni. Gyerek, és így van, és még happy end lesz a vége teljes mértékben. Itt a való világban is megesik azért Magyarországon is ugyanez, de egyre kevesebb számban van. És ha mondjuk egy ilyen segélykérés érkezik, vagy érkezne, akkor azt a feladatot is mondjuk ugyanolyan komolysággal kezeli a katasztrófavédelem, illetve most már elválasztottuk, és az előző adásban elmagyaráztuk a tűzoltóság, minthogyha mondjuk emberi életet kellene menteni. Tehát, hogy az tök komoly, hogy kivonul a szerkocsi létre a tűzoltó föl és lehozza? Természetesen. Ez ugyanolyan feladat a tűzoltóknak. Például múlt héten volt pont egy kutya esett egy 15 méter mély kútba, Zalaegerszeg mellett egy kis faluba, és ott is ugyanúgy az zalaegerszegi tűzoltók mentőkötél segítségével lementek, és fölhozták a kutyát. Igen, és hál' Istennek. A kutyát. Vagy pár hónappal ezelőtt említhetem, Somogy megyébe volt egy eset, ahol egy szarvasmarha esetben egy internetes vezetéknek ásott gödörbe, és onnan is a marcali kollégák emelték ki az állatot élve. Tehát akkor vannak ilyen állati mentő akciók, hogy egy kicsit bulvárosodjunk így a beszélgetésben. Ezért viszont köszönet és hála akkor a tűzoltóknak, mert azt gondolom, hogy ez is egy rendkívül fontos tevékenység. Vissza egy picit az állatokhoz, maradjunk most egy pár percig még az állatoknál. Arról mit gondoltok? Mert akkor ezek szerint személyes kapcsolat van, szakmai kapcsolat van mondjuk az állatvilággal. Arról mit gondoltok, aki hát ugye megszelidít egy állatot, hogy a kis hercegből hozzam ezt a parafrázist, és elvileg felelősséggel tartozna érte, aztán itt most kihagyunk néhány mondatot, de mindenki érti a három pont helyét, hogy ez micsoda. Megnézzük az állatotthonokat, állatmenhelyeket, azok meg tele vannak. Sorba dobálják ki, néha megkínozzák, megcsonkolják, elég az állatmenhelyek különféle történeteit elolvasni, vagy a Zala megyében is működő állatvédelmi járőrszolgálat különféle történeteit meghallgatni, elolvasni. Na vajon az az ember mit érdemel? Nem kell nagyon radikálisnak lenni, de én azt gondolom, hogy azt pont ugyanúgy büntetném, mint aki egy emberrel szemben követel bármit, és ugye van olyan mondás, hogy bár ez nem biztos, hogy túl elegáns, de akkor is van ilyen mondás, hogy ezt remélhetőleg visszakapja a sorstól. Mert egy állat is élőlény, sőt, egy kutya időnként jobban szeret, mint egy másik ember, sőt, általában jobban szeret a saját kutyád, mint a saját kollégád. Már bocsánat, de nagyjából ez a tapasztalat. Én például nem tudnám kitenni a mi kutyánk, akármi történik. Tehát, hogyha munkanélküli vagyok, és nincs meg fél kezem, fél lábam, neki akkor is jutna valami, és otthon maradna. Hát, hogy ez most egy komplet kérdés volt, amit most itt... Hát szerintem elég hosszú és viszonylag komplet volt, most az adás végéig beszéljen. Tehát így akkor nagyon beleszaladtál. Gyakorlatilag olyan személyre tette fel a kérdést, vagy személyeknek gondolom én, mert azért a Dani is hasonlóképpen gondolkodhat, akik abszolút állatbarátok. Ez egyébként nálunk más módon is megmutatkozik. Tehát éppen a napokban volt egy jótékonysági est, ami... nem tudom, lehet mondani talán így. Szervezet nevet hogy ne lehetne? Bogáncs. Bogáncs állatmenhely javára. Hozzáteszem egyébként, hogy a kormányhivatal igazgatója egyben a Bogáncs állatmenhely elnöke is. És így nagyon, nagyon szoros a kapcsolat, tehát akár a szervezet, akár mondjuk a kormányhivatali dolgozók között, mert azért hivatalból mégsem lehet esetleg egy-két jótékonysági rendezvényen részt venni, és mondjuk képviselni a kormányhivatalt, és úgy elmondani, hogy igenis támogatjuk
az állatmenhelyt. De visszatérve a kérdésre, hogy valóban vannak olyan szabályok, amelyek igenis büntetik, vagy vannak olyan tételek, amelyek nagyon szigorú büntetés volnak azokra, akik mondjuk ilyeneket tesznek. Abszolút elítélem én is, és nem hiszem, hogy az, aki mondjuk ilyen dolgot meg tudna tenni, vagy megtesz, az bármikor is közelebbi kapcsolatba került valamilyen élőlénnyel vagy állattal, most lehet, akár az emberi kapcsolatban is biztos, hogy problémái lehetnek. De hát hazaviszi a nyomorult. A kutya megszokja, vagy a macska megszokja, megszereti, aztán azért, mert másként alakul az élethelyzete, vagy éppen másként gondolja, vagy a gyerek megunja, utána meg kidobja az árokparton. Pont így beszéltünk arról, amit említettem neked, hogy az, hogyha valaki egy állatot vállal, tulajdonképpen úgy dönt, hogy ő neki kell az a kutya, kell neki az a macska, akkor az borzasztó nagy felelősséggel jár. És az nem úgy megy, hogy akkor ezt most nincs kedvem, vagy nincs pénzem, mert a gyerek most másikat szeret, mert az osztálytársnak az van, és akkor most én is olyat szeretnék, nem. Akkor az egy élethosszig tartó felelősség is. Jó, de te se dobnád ki. Tehát ha már vállalsz, akkor már akkor 1000%, hát, hogy pont nem. Ezért mondom, igyekszem felelősség teljesen gondolkodni, és akkor meghozni ezt a döntést, amikor tényleg úgy látom, hogy ez működőképes. Ez nagyon fontos lehet, mert azt gondolom, hogy az élet minden területén, tehát ha valaki felelősség teljesen gondolkodik, legyen ez szó akár egy állatról, akár a saját munkájáról, akár bármi nemű kapcsolatról, ahol felelősség teljesen tud dönteni, ahol elmondhatni azt, hogy valaki a felelősség teljesen dönt, vagy vállalja a saját döntését, akkor már mondjuk azt, hogy felnőttnek mondható, vagy nevezhető, akkor talán ezt a példát látva a gyerekei sem fognak másképp vélekedni, vagy gondolkodni. Jó lenne, hogyha minél többen lennének így, és kevesebb ilyen eset történne. Én e tekintetben, bocsánat, tudom, hogy ti azért egy-egy szervezetet is képviseltek, és azért annyira radikális véleményt nem fogalmazhattok meg, bár a szavaitokból úgy szűröm le, hogy esetleg magánemberként még akár egyet is tudnátok érteni azzal, amit én mondok. Én szeretném, hogyha mondjuk az állatvédelmi, különféle jogszabályokban megfogalmazott büntetések és bírságok egyrészt szigorúbbak lennének, másrészt pedig valóban ki is rónák azokat. Mert azért mondjuk egy állatkínzás után nagyon hosszú időn keresztül egy felfüggesztett, egy megróvás, egy stb. Én azt gondolom, hogy ki lehetne próbálni, amikor az állatkínzót kínozzák a rácsok mögött, azt én szívesen megnézném egy párszor, de ez radikális vélemény volt, magánvélemény volt, nem muszáj reagálnotok rá. Meg például azt is megnézném, aki ugye nem régiben volt, nem tudom, hallottatok-e róla, Zala megyében volt, aki íjjal a kis borjúra lövöldözött, és itt az orrában, az orra hegyében állt meg a nyílvessző, vagy íjvessző, vagy hogy kell ezt egészen pontosan mondani. Hát az egy állat, szerintem. De ne legyünk radikálisok, oké, bólogattok, szerintem ennyi a szervezet, de ha akartok, akkor mondjátok. Lépjünk tovább. Én megfogalmaztam, nekem lehet, legfeljebb engem visznek el, de majd kiszabadítotok a pozíciótokból fogva. Remélem legalábbis. Jó, szálljunk le egy picit az állatokról, szerintem azért erről muszáj volt beszélnünk, már csak a két kutya okán is. És ugye beszéltünk a művészeti tevékenységről, amely a te életednek a másik fele, de nem te jössz, hanem a Dani, mert hogy ugye ezt már az előző az elmaszévégel elárultunk, de nem a művészeti tevékenységről, hanem neked mi az életed másik fele, tehát amikor nem katasztrófavédelmi szóvivő vagy, nem barcsot tűzoltó vagy, és így tovább, akkor mit csinálsz? Nekem a sport, ami az életemet tulajdonképpen kitölti, ugyanis mielőtt tűzoltó lettem, testnevelő tanárként dolgoztam barcson, és egész életemet a sport, ami meghatározta, előtte válogatott atlétaként sportoltam, és hát ez megmaradt. Én úgy gondolom, hogy aki sertülő korában sportol, és idézőjelben szerelmes lesz egy sportba, az megmarad egy életen át. És ez a késztetés, az inger meg lesz az embernek, hogy mozogjon, folyamatosan karban tartsa a szervezetét, és hát mivel ezt is tanulta az ember, ezért is gondolom nagyon fontosnak ez. Te vagy a pozitív példa, akkor ezen az alapon én meg a negatív példa, most nézd meg engem, nézd rám, serdülőkoromban én is sportoltam, én ugyan futballoztam, de tudom, hogy más, mint az atlétika, de hát NBA-ban futballoztam, csak nem látszik most már rajtam, tehát azért van, aki letér az útról, de akkor ezek szerint ez tényleg szerelem, tehát ez egy komoly elhatározás, ez egy olyan, hogy te mondjuk egészségtudatosan, meg a testedet karban tartva szeretnél élni ezek szerint a következő 50-60 évben, nem így is fogok, illetve
egy nagyon jó kikapcsolódás. Tehát a munka után az ember mondjuk bemegy egy konditerembe, vagy elmegy egy atlétikapályára, elmegy futni egyet, én nagyon jól ki tudok kapcsolódni, és tényleg teljesen más érzése van az embernek egy mozgás után, leülni, beszélgetni a párjával, tévét nézni, mint hogyha csak egy tévé előtt fekszünk. És azért sokan azt nem gondolják végig, hogy az a pár perces mozgás intervallum, mondjuk az a 20-30 perc, amikor megnézünk egy moziműsort, vagy egy tévéműsort, a helyet, ha elmegyünk mozogni, mennyivel is sokat tehetünk az egészségünkért. És legutoljára itt is a prevenció, ami a katasztrófa jelenleg is tulajdonképpen egyik legfontosabb eleme, itt is a megelőzés sokkal fontosabb itt a testmozgásban is, mint hogy utólag, amikor már kialakulnak a dolgok, akkor próbálnak az orvosok segíteni rajtunk sajnálatos esetekben. Nagyon igazad van, és azért jó, hogy ezt elmondtad, mert persze a médiának is van felelőssége, például a prevencióban, akár együttműködve különféle szervezetekkel, de amikor valaki, mint most te, személyes példáján keresztül tudja bizonyítani, hogy ez jó, és elmondja, hát ha valahova elér az üzenet, mert az, hogy te törődsz magaddal, az nagyszerű, de hogyha elmondod, akkor lehet, hogy valaki ennek hatására, hogy Láma Dani, nézd meg, milyen fes, milyen csak. Lehet, hogy nekem is, most én is azon gondolkodtam, hogy lehet, hogy nekem is el kéne menni megint futni vagy úszni. Csinálok edzéstervet neked is. Nagyon hálás lennék. Jó, de lehet, hogy szabadon foglak. Tehát 2016-ban lehet, hogy megcsörög a telefon, és nem azért hívlak, hogy valahol tüzet látok, hanem hogy akkor adj egy edzéstervet. Újévi jó kívánság. Jó, rendben. Még mint a művészeti tevékenység, csak nem engedem, hogy elmond, nálad a sport. Jó, prevenció, oké, beszélgessünk. Legyen prevenció. Ha már tényleg így alakult, hogy tényleg így együtt vagyunk, akkor a prevencióval kapcsolatban éppen tegnap volt egy egészségnap a kormányhivatalban, ami egy szűrési stafita 2015 elnevezésű program részeként zajlott. Hozzá kell tennem, hogy egyébként ehhez a szűrési stafétához az Almegyei Katasztrófavédelmi Igazgatóság is csatlakozott. Ennek egyébként annyi a lényege, és hogyha már prevenció, és hogyha itt vagyunk, és ilyen lehetőséget biztosítasz nekem, akkor ezt elmondom. A mammográfiás szűrésekre szeretnénk felhívni a figyelmet. Ez a kormányhivatal népegészségügyi főosztályának a programja. A lényege az... Ez a lánykori nevén az ANTS. Nagyjából. Igen, lehetne így is akár... Csak hogy mindenki értse. Igen. És a megyei tisztifőorvos asszony felhívására zajlik ez a program, a lényege, amelyhez egyébként kormány megbízott úr is társult. Bocsánat. Egészséges, tehát egyébként meg ugye szóval naponta 2-3-4 liter vizet meg kéne, hogy szintén az egészség jegyében. Csak az átkötés jegyében, amíg itt kortyolgatsz. De erre is fölhívtuk a figyelmet. Igen, mondtuk. Gyakorlatilag ennek a mammográfiás szűrésnek pontosan az a lényege, hogy rendszerint munkaidőben zajlanak ezek a szűrések. Éppen ezért nagyon sokan nem tudnak elmenni, akik mondjuk dolgoznak. A felhívás lényege az, amit kormány megbízott úr korábban már így felajánlott, hogy munkaidőben is lehetőséget biztosít a kormányhivatal dolgozóinak, tehát minden kormány tisztviselőnek, hogy egy ilyen szűrésen részt vegyen. A felhíváshoz jelen pillanatban 30 cég vagy szervezet csatlakozott, többek között a Katasztrófavédelmi Igazgatóság is, és természetesen az egész évben zajlik, és két helyszínen van ilyen szűrés, ugye az Almegyei Kórházban és a Kanizsai Dorottya Kórházban. És szerintem egy nagyon jó példa, és hogyha már tényleg a prevencióról van szó, és erről esett szó, és az egészségmegőrzésről, ha már kitértünk erre a példára, vagy területre, akkor én egyébként ezúton is javasolnám azoknak a cégeknek is, hogy nyugodtan csatlakozzanak ehhez a kezdeményezéshez. Akkor ezek szerint ehhez még lehet csatlakozni. Oké, tehát volt a héten egy ilyen nap, de tehát hogy ez folyamatos lehetőség. Tehát lehet azt mondani, hogy jelen pillanatban 30 cég csatlakozott eddig a felhívásra, ez egyébként az elmúlt egy hónapban történt ez a felhívás. Az elmúlt egy hónapban csatlakozott 30 szervezet. Természetesen várjuk, minél több szervezet csatlakozzon hozzá. Ugye a cél az, hogy minél tehát a korai szakaszban szűrhetővé váljon akár egy daganatos megbetegedés, és minél hamarabb rátalálnak erre a problémára, annál eredményesebben tudják kezelni. És a lényeg, hogy minél többen jöjjenek volna. Készítsük elő a holnapi adást, egy rövid válasz, mert a maiból már csak néhány másodpercünk van, de ezek szerint akkor mindkét szervezetnél, meg akár a magánvéleményeteket is kérdezem, hogy ez az úgynevezett, ma gyakran és egyre divatosabban használt kifejezés, hogy társadalmi felelősségvállalás, ez fontos? Egyértelmű, mindenképpen. És tenni is kell érte, akár a katasztrófavédelemnél, akár a kormányhivatalnál, akár a médiában, mert ugye mi meg ezt... hogy mondják, ezt nagyon intelligensen és művelten, ugye artikulálni, felerősíteni a különféle szervezetek üzeneteit. Nagyon fontos, és visszatér gyakorlatilag a felelősség
kérdése is. Tehát azok a szervezetek, amelyek akár az állami közgatásban, akár a védelmi résznél ebben részt vesznek, tehát példát kell, hogy mutassanak, és szerintem az lenne a fontos, hogyha minél többen részt vennének akár egy ilyen feladat megoldásában. A mai 20 perces távot pont 20 perc alatt futottuk le, holnap folytatjuk. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, önöket várjuk a képernyők elé. Viszontlátásra! A műsor dekorációját a Bíborvirág készítette.